Sziasztok, Szabó Zoltán vagyok, elektroműszerész és biztonságtechnikus. Az autó szereléshez semmi közöm nincsen, de hát mivel van egy alfám, így kénytelen vagyok megtanulni pár dolgot. A mostani alkalommal azoknak szeretnék segítséget nyújtani, akik még életükben nem cseréltek csapágyat. Konkrétan a bal első kerékcsapágy lesz, amit meg szeretnék mutatni, hogy hogyan lehet kicserélni. Lehet, hogy máshogy is ki lehet, de én így szoktam, mert már másodszor csinálom. És nem azért, mert már kétszer elrontottam, hanem azért, mert a gyári csapágy 350 000 kilométert bírt ki, és amit vettem helyette egy újabb csapágyat, sajnos az új csapágy egy év alatt tönkrement, és a helyére visszaraktam a jobb oldali, de már kopottat. Sajnos most az is tönkrement, úgyhogy kénytelen lettem vásárolni egy újat, majd megmutatom ezt is, hogy néz ki egy új a régihez képest. Az első legfontosabb, amikor